Biológiai ismeretek gyorsasági próbájával kezdődött a kalandozás a természettudománybirodalmában vetélkedő döntője a Vasvári Pál általános iskolában. A szeptember óta tartó versenysorozatnak három szakasza volt. Internetes, kísérletező és a szerdai döntő szakasz. A döntő napján több próbán vettek részt a fiatalok. Egy gyorsasági, egy ügyességi és két kvíz feladatban mérhették össze a tudásukat a Csopaki Református Iskola, a Balatonalmádi György Dénes Általános Iskola és a Székesfehérvári Zentai úti Általános Iskola képviselői. Lackó Gábor igazgató elmondta, a komoly szakmai színvonalat képviselő megyei tanulmányi verseny 10 éves hagyományra tekint vissza. Rendkívül szoros volt egyébként a döntőbe jutásért a úgymond a harc és a küzdelem, hiszen az utolsó helyezett és a dobogós harmadik helyezett között, ha jól emlékszem, 3 pont volt a differencia. Úgyhogy erre kezdtünk a döntőhöz, ami mindig nagyon színvonalas és vidám. Tehát itt a szakmai tudásnak, amellett a reflexeknek és a koncentrációnak is döntő szerep jut. A próbákon résztvevő hetedikesekből álló csapatok úgy dolgoztak össze, mintha egy családot alkotnának. A családias szemlélet szimbolizálja az összetartozást, ahol a gyermek szerepet játszó csapattagért mindent meg kell tenni a többieknek. Egy mindenkiért, mindenki egyért. Régebben is úgy volt, hogy a gyerekekkel dolgoztak a szülők, tanították, fogadtak mestert. Itt is van a családban olyan funkciójú tanuló, aki mester. Röviden ezt most úgy mondanám, hogy maszek tanárhoz viszik, hogy minden ügyesebb, okosabb legyen, és az iskola is rá segít. És a pártolók segítik a gyereket felkészülni erre a vetélkedőre, ugyanis az imént említett próbákon legtöbbet a gyerektől kérdezek. A kalandozás a Természettudománybirodalmában verseny zsűriének elnöke Galambos Zsuzsanna, a Székesfehérvári Pedagógiai Oktatási Központ főosztályvezetője volt, a győztesek pedig többek között ajándékutalványokat és emlékplaketteket is kaptak.